Sziasztok! Már megint egy újabb játékszer. Ebben a videóban ezt a mágnes talpas fúrógépet fogjuk megnézni. Ez kifejezetten fémben való, nagy átmérőjű furatok elkészítésére alkalmas, és mivel egy elektromágnes a talpa, ezért valójában bármilyen pozícióban, akár egy fejjel lefelé is fel lehet rögzíteni egy fém felületre, és ez nagyon alkalmassá teszi akár ilyen helyszíni munkák elvégzésére, nem csak így egy ilyen stabil helyen, mint egy oszlopos fúrógép, hanem tulajdonképpen bárhol és bármilyen pozícióban használható. És természetesen nem véletlenül van itt, mert van is ötletem, hogy mit fogok készíteni. Ebben a videóban lépésről lépésre megmutatom egy industriál stílusú ilyen ruhafogas, ruhaakasztó elkészítését, hogy végre legyen helye a motoros ruháinknak. Tartsatok velem ma is! Working in the graveyard, I'm digging my way to my pay. Yeah, I'm working in the graveyard, I'm digging my way to my pay. Well, this lifetime in the fast lane just ain't. Az előbb a kicsomagolást már láthattátok, meg gyorsan összeszereltem, hát gyakorlatilag csak ezt a hűtőfolyadék tartálynak a tartóját kellett felrakni, meg a csövét csatlakoztatni, de azt ilyen bedugós, magától csatlakozós dolog, meg ezt a 3 tekerőkart kellett becsavarni a helyére, hát igazából nem egy nagy kunst. Nagyon gyorsan csak néhány műszaki adat, ez a ZT40H típusú gép a Vevortól, mint mindig a linkjét berakom a videónak a leírásába, és ebből is kétféle készlet kapható, tehát kapható külön csak maga a gép, meg kapható 11 darab fúrófejjel együtt készletben. Hát szerintem ez az utóbbi a jobb választás, mert ezek a fúrófejek baromi drágák, hogyha külön kell megvenni, majd mindjárt megmutatom őket közelről is. Így meg tulajdonképpen egy nem olyan nagy többlet összegért megkapsz 11 ilyen fúrót. Ez, hogyha már egy ilyen gépet veszel, akkor azokkal együtt éri meg szerintem. És 12 mm átmérőtől 27 mm átmérőig vannak ilyen magfúrók a készletben. Nem teljes a sor, mert a 14-es, a 19-es, a 22-es és a 25 mm átmérőjű az nincsen, így nem teljes a sor, de igazából ezekkel a méretekkel már nagyon sok mindent meg lehet oldani. Ugye akkor ezen kívül itt van maga a gép, szinte teljesen készre szerelve van a csomagba. Van hozzá tehát ugye ezeket a magfúrókat majd mutatom, közvetlenül ebbe a fejbe lehet befogni, de van hozzá egy ilyen hagyományos fúrótokmány, amihez egy tokmánykulcsot is adnak, ebbe 13 mm-ig lehet hagyományos csigafúró szárakat befogni, de hát igazából arra egy oszlopos fúrógép jobb, ez nem egészen arra való. Minden esetre adnak hozzá, meg még van itt a csomagban egy ilyen központosító tüske, ezt majd mutatom, hogy mire jó, meg 3 darab imbuszkulcs, meg még egy ilyen befogható szár, ami tulajdonképpen a hagyományos tokmánynak a beszereléséhez szükséges. Ja, meg egy ilyen egyszerű kis heveder, ez meg arra szolgál, hogyha a vízszintestől eltérő, tehát mondjuk egy függőleges felületre vagy fejjel lefelé akarod valahova felrögzíteni, akkor ezzel a biztonság kedvéért itt át lehet fűzni a talp fölött, ezzel fel lehet a biztonság kedvéért rögzíteni, mert ugye az elektromágnes csak akkor húz, akkor mágneses, hogyha áram alatt van, és egy véletlen áramszünet, áramkimaradás esetén olyankor le tudna esni a gép a felületről, és ezzel a hevederrel erre az esetre így biztonságilag lehet rögzíteni. És olyan ez a mechanizmusa egyébként, hogy megáll, tehát hogyha elengeded,
valamilyen módon fékeződik, és abba a pozícióban megáll. Egyébként teljesen fém az egész szerkezet, tehát maga ez a narancssárga váz is, maga ez a fogasléc, ez is teljesen fém az egész, és nagyon tökéletesen van illesztve, egyáltalán nem kotyog, nem lötyög. Ez azért fontos ahhoz, hogy pontosan lehessen vele dolgozni, de úgy látszik, hogy ez ilyen szempontból teljesen jó. Csak néhány műszaki adatot gyorsan, tehát ahogy mondtam, ez a ZT40H nevezetű készülék, a gyári leírás szerint maximum 40 mm-es átmérőig lehet vele furatokat készíteni, és a szerinte 50 mm mélységig. Hát azért ez a mozgás tartomány, ez az 50 mm-nél jóval több. 12.500 Newton erőt tud kifejteni az elektromágnes, akkora erővel húzza oda magát a fémfelülethez, ezt majd mutatni fogom, ez nagyon durva, mert ez körülbelül ilyen 1 tonnának felel meg, az brutális. A forgási sebessége az nem állítható, tehát ennek fix forgási sebessége van. Vannak olyan gépek a Vevornál, másik típusok, aminek szabályozható a forgási sebessége, ennek fix 850. Hát igazából ezekhez az átmérőkhöz az még jó. Szerintem egyébként az ideális az ilyen 5-600 lenne, de a 850 az még szerintem elfogadható, és 1450 wattos elég combos motorja van, és egyébként itt ebben a szürke fém részben pedig van egy áttétel, ami lecsökkenti a sebességet és növeli a nyomatékot. És a kábele pedig, hát érzésre olyan, nem is tudom, 2,5-3 méter, de hát mindegy, mert hogyha meg kint használja az ember, akkor úgyis hosszabbítóval. Úgyhogy igazából ez nem annyira lényeges. Na és akkor nézzünk először egy elektromágnest. Hát ugye nekem a hegesztőasztalom vasból van, ez egy 5 mm-es vaslemez. Ez a kapcsoló az elektromágnesnek a kapcsolója. Most látod, nem rögzíti. Hallatszik, hogy egy nagyon picit búg az egész, és hát ezzel el tudnám venni az asztalt, de az asztalról ez nem jön le. Szóval na, nagyon durva. És kikapcs, és már vihető is. Ezért ez egy nagyon ügyes találmány, és ugye így nem csak magára egy asztalra, hanem közvetlenül magára a munkadarabra, a kifúrandó anyagra tudod feltapasztani, és ott tökéletesen beállítani pozícióba, nyomsz egy gombot, és onnantól kezdve nem mozdul el a pozícióból, tehát ez ilyen szempontból is ügyes dolog, és akkor basszus, nagyon hangos, ennél azért egy kicsit halkabbra számítottam, de hát mindegy, majd fültokot használunk hozzá, azt egyébként is a sarokcsiszolózáshoz meg szinte mindenhez szoktam ajánlani, mert ezek a hangos zajok hosszú távon károsítják az embernek a hallását. Lehet, hogy ezt nem gondolod, meg hogy jó, úgyis csak 1-2 perc meg ilyenek, aztán majd 10-20 év múlva megbánkódik az ember, hogy mi a fenéért romlott el a hallása. Na, szóval mindegy, érdemes hallásvédőt viselni. Nézzük meg akkor, hogy hogyan mennek bele ezek a fúrók. Ha már egyszer kipróbáljuk, meg amúgy is az a tervem, hogy minél nagyobb lyukakat, minél nagyobb furatokat akarok készíteni arra a fogasra, amit csinálok. Nyilván akkor a legnagyobbal fogjuk kipróbálni, ami van a készletben, az a 27 mm-es, egyébként mindegyik fúró ilyen kis műanyag dobozkában van, és rá is van írva a dobozra a benne lévő fúrónak a mérete, és a dobozon belül is ilyen kis zacsiba, ez szerintem teljesen igényes, és egyébként nagyon jó minőségben van megmunkálva a szerszám, tehát egyáltalán
Nem Gagyi, attól féltem egy kicsit, mert egy ilyen gép használhatóságát nagyban befolyásolja, hogy milyen minőségű forgácsoló szerszámmal használod, de ez nagyon jó minőségűnek tűnik, nagyon szép a köszörülése is, tökéletes a megmunkálása. Ez egyébként gyors acél szerszámok ezek mindegyik, ezzel igazából nincsen semmi baj, mert az ilyen normál szerkezeti acélokhoz, normál vasanyagokhoz a gyors acél nagyon is megfelel, a normál csigafúrók is abból készülnek, arra kell figyelni, hogy olyan fordulatszámot kell választani, hogyha állítható fordulatszámú géped van, amin még nem melegszik annyira a fúró, hogy az tönkre tegye az élét a szerszámnak, ugyanis a gyorsacélnak a legnagyobb ellensége a túlhevülés, tehát arra figyelni kell, hogy forgácsolás közben, fúrás közben ne kéküljön meg, ne színeződjön el a forgács, mert az jelzi, hogy túl magas a hőmérséklet, túl nagy a fordulatszám. Hogyha úgymond fehér forgácsot, tehát normál vasszínű forgácsot gyártasz, akkor az azt mutatja, hogy a forgácsolás közben a hőmérséklet nem ment túl magasra, nem fogja károsítani a forgácsoló szerszámot, és így a gyorsacél is meglehetősen hosszú élettartamú tud lenni, hogyha erre odafigyel az ember, hogy ne melegedjen túl. Na és akkor nézzük, olyan a befogatása, hogy látod itt ezen a tokmányszerűségen 2 ilyen hernyócsavar található, és a forgácsoló szerszámon, tehát a magfúrón pedig 2 ilyen lapolás, 2 ilyen síkra lapolás található. Nyilván úgy kell behelyezni, hogy ezek a lapok itt a csavaroknál helyezkedjenek el. Ezt a 2 hernyócsavart megfelelően ki kell tekerni ahhoz, hogy a szerszám beférjen. Ja, és akkor itt jön a képbe ez a központosító tüske. Ennek 2 feladata van. Az egyik az, itt fölülről kell a szerszámba beledugni, ez itt fölülről lyukas, és hát egyébként ugye magfúró, tehát mindegyiknek a közepe lyukas, nem egy teljes átmérőben fúrja ki a fémet, hanem egy ilyen kör alakú vágást csinál tulajdonképpen, és a közepe meg majd kiesik. Ez a központosító tüskének 2 feladata van. Az egyik az, hogy a furatnak a középpontját ugye ezzel meg fogod tudni határozni, amikor a fúrás előtt, a másik pedig, hogy ez, majd ezt is mutatom, fúrás közben így felnyomódik, tehát a munkadarab, a fúrandó felület így felnyomja, és ahogy felnyomódik, itt belül kinyit egy szelepet, és itt a fúrón keresztül, a szerszámon keresztül tud a hűtőfolyadék folyamatosan kifolyni, és ezáltal hűteni a szerszámot. Ugye ez is hozzájárul ahhoz, hogy az ne melegedjen túl, és az élettartama ezáltal nagy legyen. Na, és akkor így a lapokat a csavarokhoz illesztve kell behelyezni a szerszámot a gépbe, és ezek után ezeket a csavarokat megfelelően meghúzni, nem kell agyon húzni, ez mindig fontos, de azért legyen rendesen meghúzva, és akkor itt mutatom. Most nem töltöttem bele hűtőfolyadékot, ezért most nem fog folyni, de azt meg tudom mutatni, hogy nézd meg, ott az a kis központosító tüske. Egyrészt most így ugye rá lehet célozni oda, pontosan ahova a furat közepét akarod elhelyezni, és ahogy pedig ereszted lefelé, az benyomódik a tüske, és így szabad utat nyit a hűtőfolyadéknak. És itt még az is látszik, hogy az él kiképzése felváltva különböző, tehát minden második élnek a köszörülése különböző. Ez itt a teljes felületen, ez pedig egy ilyen ferde módon van köszörülve. Ez elősegíti a jobb forgács leválasztást, tehát tulajdonképpen így hatékonyabban tud fúrni, hogy az egymás után következő élek nem egyformára vannak köszörülve, hanem máshogy fognak, máshogy forgácsolnak.
Na de, ahogy mondtam, nem csak mutogatni akarom ezt a gépet, hanem ténylegesen használni is, úgyhogy most neki is állok, amit mondtam, annak az industriál fogasnak, úgyhogy addig egy kicsit a gépet ide félre tesszük. Ahogy szoktam, már meglévő maradékanyagokból fogok dolgozni. Itt az előbb áttúrtam a vasas kupacot. Van egy csomó maradékanyag, itt van például ez a 60x60-as 3 mm falvastagságú zártszelvény. Megtaláltam egy ilyen 50x50-es szögvasat. Ezt a kettőt fogom erre használni, méghozzá úgy, hogy ebből az zártszelvényből vágok egy ilyen, mondjuk, mit tudom én, 50-60 centis darabot, és az így vízszintesen így fel lesz szerelve, így kiáll majd a falra. Ezen lesznek lyukak, ahova bele, vagy hát furatok, ahova bele lehet akasztani a válfákat, és itt a falnál pedig két ilyen függőlegesen felhegesztett ilyen szögvas darab fogja tartani, annál fogva lehet majd felcsavarozni a falra. Úgyhogy most annyi a feladatunk az elején, hogy ebből vágok egy, tényleg nem is tudom mennyi legyen, 50 centi, és a szögvasból meg mondjuk, ami így szerintem jól megtartja elégségesen, az egy 30 centis darab. Ezeket levágom, aztán pedig kijelöljük a zártszelvényen a furatoknak a helyét, és aztán az az elképzelésem, hogy így fogom rátenni, rámágnesezem így erre, ugye ez magára a munkadarabra tökéletesen rámegy, és akkor így fogom szépen sorba kifurkadni majd az anyagot. Úgyhogy ez jön most. Gotta dig my way out of this hole.
my mind is set. Gotta dig my way out of this hole. I gotta save my ass from this proverbial toilet bowl. No more 6 feet down in a puddle and I'm shoveling dirt. They got me 6 feet down in a puddle and I'm shoveling dirt. I'm still shoveling dirt. They got me shoveling dirt. Yeah, shoveling dirt. Na hát ennyi, a hegesztéssel is meg vagyunk, így fog majd felmenni a falra, és akkor így lehet a válfákat beakasztani, és akkor így fognak tudni lógni rajta a motoros jackik. Hát nem egy nagy bonyolultság, most még majd ahhoz, hogy ezt a dizájnt, nekem ez tetszik, ez a Naturfém design, ezt megőrizzük, láttátok már az előbb letisztítottam higítóval, le fogom fújni egy színtelen laksprével, és aztán felszerelem a helyére a videó legvégén, de előtte gyorsan akkor egy kis konklúzió. Amint láthattátok, a hűtőfolyadék adagoló tartályt nem használtam, mert igazából ebbe ilyen fúróolaj és víz emulzióját érdemes használni, körülbelül mondjuk olyan 3% olaj és a többi víz, de olyan fúróolajom, amivel ezt meg tudtam volna most csinálni, nincsen, be fogok szerezni, mert igazából sokkal egyszerűbb, meg sokkal hatékonyabb is, hogyha ezt a tartályból való belső hűtést használjuk. Láthattátok, hogy én most ilyen fúróvágó üregelő sprét használtam, tulajdonképpen ez is egyfajta fúróolaj. Hát ugye itt egy hagyományos kisebb átmérőjű csigafúróhoz képest sokkal nagyobb felületen, sokkal nagyobb sebességgel történik a forgácsolás, ezért nagyon oda kell figyelni arra, hogy a hűtés, a megfelelő hűtés meglegyen. Ahogy mondtam, az ilyen gyorsacélszerszámok élének a tartósságánál kritikus, hogy ne hagyjad őket túlmelegedni. Most megmutatom, hogy ugye eleve a legnagyobb szerszámot használtuk, a legnagyobb átmérőjű szerszámot használtuk, idehozom a kamerát, közelről megmutatom. Nem tudom, így a felvételen mennyire látszik, hogy néhány élnek a sarka egy nagyon picit elkezdett megkékülni. Meg azért erről egy picit az is tehet, amit mondtam az elején, hogy szerintem ez a 850-es fordulatszám az ilyen nagy átmérőjű, ez ugye 27 mm-es átmérőjű szerszám, ehhez már egy picit sok. A többihez, amiket adtak hozzá, ilyen 20 mm alatti átmérőjű szerszámokhoz ez ideális, de annál nagyobbakhoz már ez egy nagyon picit sok. Itt ideális lenne a 20 mm fölötti átmérőjű szerszámoknál, hogyha állítható lenne a fordulatszám. Hát vannak olyanok is a Vevoron, hát néztem, hogy van legalább 10 féle ilyen mágnestalpas fúrógép, hogyha igazán nagyméretű, mit tudom én, 30 mm fölött átmérőjű szerszámokkal akarsz gyakrabban dolgozni, akkor lehet, hogy érdemes meggondolni, hogy egy szabályozható fordulatszámú gépet vegyél, és akkor ott lejjebb lehet venni 5-600-ra, és akkor még kisebb eséllyel ég meg az éle, de mondom, a saját hűtőfolyadék adagolással meg erre még kisebb az esély. Ezzel együtt
tulajdonképpen semmilyen problémát nem tudok mondani a géppel kapcsolatban. Nagyon masszív, ahogy mondtam, full fémből van az egész. Láthattad, hogy mennyire gyorsan megcsináltam vele ezeket a furatokat, és nagyon szép, tökéletes élő furatokat sikerült vele csinálni, és az felhasznált anyagok miensége miatt én azt gondolom, hogy ez a gép akár kisipari szinten is bőven megállja a helyét, tehát olyan masszív, olyan anyagokból van, hogy ez nagyobb terhelés mellett is valószínűleg elég sokáig bírni fogja. Hogyha egy barkács műhelyben évente egyszer van szükséged arra, hogy egy nagyobb átmérőjű furatot csinálj, akkor nyilván nem fogsz egy ilyen gépet venni, de erre is van megoldás, hogy például egy ilyen oszlopos fúróval hogy lehet ezt megoldani. A Weldingernek vannak ilyen külön egyesével rendelhető ilyen magfúrói. Most csak így nagyon gyorsan megmutatom, ráadásul ezek ilyen keményfém lapkás fúrók, ez például egy 18 mm-es átmérőjű, és ugye ennek a befogása olyan, hogy ilyen oszlopos fúrógépbe be lehet fogni. Ezt egy következő videóban majd részletesen meg fogom mutatni, csak mondom, hogy egyébként nagy átmérőjű furatok készítésére van más opció is, viszont vannak olyan dolgok, amikor viszont egy ilyen az, amivel igazán jól meg lehet csinálni, főleg akkor, hogyha ráadásul nem is egy vízszintes felületen, hanem mondjuk egy már kész vasszerkezetnek mondjuk egy függőleges oldalán kell furatokat készíteni, amire ezt is ugyanúgy simán fel lehet tapasztani, és akár csimpaszkodni is lehet rajta, olyan erősen tart, és egyszerűen vannak olyan feladatok, amiket nem nagyon lehet mással megoldani, csak egy ilyennel. Tök jó. A linkje bent van a leírásba, és most még nem menjetek sehol, mert ezt gyorsan lefújom, aztán felrakjuk a helyére, de addig is én már elbúcsúzom, hogy ha hasznos volt ez a videó és tetszett neked, akkor kérek egy lájkot lent a videó alatt, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!